Kleines Haus P2. Az előbb egyébként a P1 volt, csak véletlenül rá volt írva az is, hogy P3 a Kleines Haus mellett. A teljes szélesség egyébként 1925. Tehát az 1-es meg a 2-es 1925. 2-es 96 és fél. Tehát 965 a belső széles. Tehát 1430, illetve lehet, mint a mellette lévő, nem tudom, mennyit mértünk. Tök romantikus itt eszközön, nem? Ez nagyon tetszik. Hátul ez a izé. Külső magas. Ja.